nem lepett meg, ami történt a Fekete Vonat koncerten. Én nem azért... Mi történt? Mert ezt nem tudjuk. Elvileg az volt ugye mondva a médiában, hogy 3000 tiszteletjegy lett kiosztva. Na most én úgy könyörögtem, hogy tudjak egy-egy jegyeket elkérni a családomba, egy-egy jegyeket osztottam ki. Szóval így értetlenül álltam én is előtt, aztán jöttek nekem e-mailen olyan rajongóktól, akik megvettek egy 5 tagú család egy jegyet egymásnak, és akkor utána egy hónap múlva visszavonták ezeket a pénzért kifizetett jegyeket, és kaptak tiszteletjegyet. Voltak például az elszámolásban is olyan számlák, amik nem odavalók voltak, Karamell Catering, Takács Tamás koncert, amit én nem tudtam hová tenni, viszont egy fecske nem csinál nyarat. Én vártam a Beatet, hogy majd ő jön, és együtt megpróbáljuk ezt az egészet a helyére rakni. Papíron a zongorista többet keresett, mint én, de mint említettem, engem anyukám arra tanított, hogy ami a zsebemben van, az az enyém. Úgyhogy én ez a koncerthez is úgy álltam hozzá, hogy azoknak az embereknek, akik szeretnének minket látni egy ilyen nagy koncerten, én megtisztelem őket azzal, hogy elmegyek. Én már az elején tudtam azt, hogy én nem szeretném tovább vinni a Fekete Vonat. Az a Fekete Vonat életérzés maradjon meg bennem a tiszta gyerek énemből, az a város másik oldalán, a Vilákó, ezek nekem a gyerekkorom. És én ezt a pénzzel nem fogom megfertőzni, és láttátok, én így el is távolodtam ugye a médiától, nem akartam ebbe a oda-vissza dobálózásban részt venni, és... A koncert jó volt? Részemről én nagyon élveztem. A közönség részéről is nagyon jó volt. Köszönjük. És az, hogy ennyi embert látni együtt, és tényleg... Mennyien voltak? 12 000 biztosan volt. Igen, hát az Tombos. fullon